Sziasztok gyerekek! Tegnap este néztem a híradót, és láttam benne egy tudósítást, hogy mozgássérült és Down-kóros fiataloknak egy ilyen rendezvényt szerveznek, valamiféle fesztivált, és megütötte a fülem az a kifejezés, hogy sérült élettel élő, vagy sérült élettel élők. És azért merek ezzel a témával foglalkozni, mert a hivatalos nomenklatúra szerint én rám is ez a kifejezés illik, ugye a bal lábamra bicegek, a bokámnál kezdődött ez a betegség, amiben szenvedek. A két térdem meg van roggyanva, a könyökeim nem hajlanak, a nyakam az teljesen be van görbülve, tehát álló helyzet, így még azért elmegy a látványom székben ülve, de ugye álló helyzetben csak a földre tudok nézni. És belegondoltam életem folyamán, hogy egy gyerekkoromban azt a kifejezést használták rá nyersen, de nagyon őszintén, hogy nyomorék. Aztán egy idő múlva kezdték azt mondogatni, hogy rokkant, ami egy fokkal szebb kifejezés volt, és aztán valamikor a 70-es évek környékén kezdték azt mondani, hogy fogyatékos. Aztán a 80-as években már finomítottak ezen, és azt mondták, hogy fogyatékkal élő, ami egy kicsit ugye eltávolította az embert és a hiányosságot. Aztán már nem is azt mondták, hogy fogyatékkal élő, mert ez is túl közeli volt az ember és a probléma, hanem azt mondták, fogyatékossággal élő, és akkor a legutolsó találmány pedig az, hogy sérült élettel élő. És itt még jobban felfedezhető az igyekezet, hogy az ember és a hiányosság, a probléma kapcsolatát ugye eltávolítsuk egymástól, és próbáljuk ezt száműzni a mi szép kereknek hit világunkból. Ennek pedig az a gyökere, hogy a lelkünk mélyén annyira erősen ítélkezünk, hogy tudatosan vagy tudat alatt mindenfajta ilyen hiányosságot, problémát valahol a sors büntetésének tekintünk, vagy pedig úgy tekintjük, hogy az illető kivívta magának, és akkor ezzel valamiféle büntetés csoszog le, és ugye igyekszünk távol tartani magunkat tőle. Én is kétféle viselkedést tapasztalok, van, aki részvételi, és volt majd az utcán valaki megállt és megsimogatta a hátamat, és a görbe hátamat, és valamiféle kedves szót mondott. És volt olyan is, hogy a kis élelmiszerboltban a pénztáros nő még a pénzt, amit fizettem, azt is olyan viszonyogva fogadta el tőlem, és láttam rajta, hogy alig várja, hogy kimenjek a boltból, mert ő neki meg ez a látvány is szörnyű, hogy belegondolni, hogy ilyesmi létezik. Tehát tulajdonképpen itt van a kutya elásva, hogy mi azt hisszük, hogy ez valamiféle büntetés, és ennek az ítélkezésünk a gyökere, holott ennek semmi köze nincs hozzá. Mindenfajta ilyen testi probléma, vagy pedig sérült élettel élő állapot, ugye az ember szellemi fejlődésének a nélkülözhetetlen eszköze. Akinek arra van szüksége, hogy lejjen egy életet Down-kórosként, az abban az életben él. Akinek arra van szüksége, hogy valamiféle testi problémával szülessen, az abban él, akinek pedig arra van szüksége, hogy életének a csúcspontján, amikor aztán megvan minden, karrier, nagy család, egészség, pénz és paripa, ahogy ezt szokták mondani, akkor mindent kihúzzanak alóla, és legyen gyógyíthatatlan betegség, és még egy csomó sorscsapás, mert azzal élelődik az ember. Én ezt a betegségemet, ezt a sérült élettel élő állapotomat nem adnám semmi pénzért senkinek. Éppen ezért az ilyen emberekre nem sajnálattal kell nézni, és nem lesajnálni kell őket, hanem el kell gondolkoznunk azon, hogy az élet miket produkál, és milyen fejlődési lehetőségek vannak, és fogadjuk el őket is az élet részének ugyanúgy, ahogy elfogadjuk a kellemes állapotokat. Sziasztok gyerekek! Hello.